Nézd, ott még van csikócsőr. De még valami lény, ami majd lehet lovagolni szerintem. Ja. Ugye? Az nem lehet, hogy sepreg lesz? Nem, szerintem nem. De ez is nagyon menő, seprű. Igen. Nem tudom, hogy a suli környékén hogy lehet repülni. Vagy csak a Roxmorsban nem lehet. Albi Weekers. Albi. Hol van? Hol látod? Ja, azéhez kell menni. Na várjál. El kell menni a Csáóhoz, mert hogy nyertünk, és akkor lehet, hogy kapunk valami upgrade-et, nem? Nekem az rémlik. De előtte van itt egy ilyen, hogy vigyék el delivery-t, nem? Ez itt kell, hogy legyen valahol. Hogy ez nincs közel. A seprűvel hamar ott leszünk szerintem. Igen, azért is jó, hogy van a seprű, az nem a Pain Death volt, de mert ez biztos az ki. Azzal telt el legtöbb idő. 4 óra bír odaérni. Ja, most azt mondom. Ott átmenjünk alatt. Azért, hogy ennek a seprőnek van egy ilyen része is. Na figyelj, ez tényleg kényelmesebb, hogy itt ülnek rajta. Persze. Van egy kis ülésnek kialakított kis idő. Teljesen elvesztette az jellegét. Seprű jellegét? Igen. Szerinted, hogy tényleg sepregetnek vele? Nem hiszem, hogy ezt arra használnak. Hát de hogyha mondjuk... A varázslók nem állnak, hogy tényleg seprelni, hanem ott reparóznak, meg ott maguktól, vannak ilyen seprők, amit maguktól így sepregetnek, na? Az is igaz. Nem hiszem, hogy a seprű ott náluk tényleg az funkcionál. Vannak ilyen seprűjék, de nem is specifikusan az a tényleg repülnek. Te deliverelnem. Ez mi? Hogy lesz nem baszatni, gyorsan repülni. Igen. Na itt van ilyen, amit láttunk az előbb. Igen, de Zizihez van? Hoppá. Ó! Ezt nem tudom, hogy lesz valami, hogyha ezeket kipukkasztod. Ajajajaj. Kimaradt egy. Ez volt, hogy ez repülős szuc lesz. Aha. Hát ilyen nincs. Azaz. Mit kaptál? Upgrade-et? Popbalon. Még semmit. De amúgy igen, az lesz, hogyha még 5-öt kiukasztok. No, így melegszik a seprű vége, vagy nem tudom, így felízzik. Igen? Nem tudom, hogy miért, de nagyon menő. Ezért még egyszer ízott fel, amikor eltalálták a seprét Harrynek. Madam Luang, I have a delivery from J. Pippin's potions. Sent a child to do his work for him. Ezért nekem is volt pálcám, de én ezért azt kaptam régen. Volt a varázsban sok, és nem lehet gyűjteni. Aha. Első számon volt pálca, meg egy ilyen piece, tudod, ilyen. Igen? Viszont abban szerintem az volt a legnagyobb izé, hogy magát a táblát szerintem nem kaptad. Azt meg kellett venni valahol. Vagy az utolsó. Jaj, tudom. Szerintem tuti utolsó jött volna. Az volt ezek a para, hogy az első szám persze ez nem citi 499 forint, tudod, 500 forint, de utána meg már minden egyes újságban 1200 forint, tudod. Nem? Ha így belegondolsz, az elsőt mindig direkt ilyen nagyon piti összegekért adták. Az első szám csak 500 forint, tudod. Igen. És utána persze, hogy begyűjtöd, mert ez gyűjtő tudsz. De hát mi nem volt, szerintem csak 4 darab bábuk volt szerintem. De ezek nagyon menők voltak hozzá. A pálca, az viszont tök jó volt. Well, I suppose that will do. If the demand for potions is as high as you say, have you considered being easier to work with?
Perhaps combining your recipes and skills? Not a chance. That ne'er-do-well had his shop handed to him. The rest of us had to make our own way. I'll not give him the benefit of my hard work and gumption. If he fails on his own, so be it. Very well. I shall let Mr. Pippin know I delivered the potions as requested. You do that. What do you have for sale? Van potionja. Várjál. Ja, vehetek. A fine choice. Exactly what I would have chosen. Miért így mondja ilyen mérgesen? Mit kell csinálni most? Vissza kell menni a Always bácsival. been keen on Keen Bridge. Hang on to your valuables. That's all I'll say. Revelio. Ládákat látok. Sokat. Kétlem, hogy azt kéne nekem felvenni. Hát most erre se jöttem rá. Semmi olyat nem látok, ami nem ide való lenne. Revelio. Na, visszamegyünk abba a kisvárosba, tudod? Aha. Upgrade-eljük a seprűt, meg... Meg? Hát szólunk, hogy megérkeztünk, majd hogy leszállítottuk azt a szart. Na és mindjárt rájövök, hogy... Miért nem engedi? Aha, várjál. Aha, na ez jó. Ez az, nem? Igen. Na, most már ezt tudok oda festre verelni. Upgrade-eljük a seprűt is. Aztán... remélem tudjuk. Kapunk valami pénzt. Aztán... Nem tudom, hogy mennyi. Hát most azt hiszem 100-as maradt a végén. Most vettem 2 potion-t. Hát azért, ha úgy közben banditákat találunk, azok már szpetlenkes. Ja. Aztán meg megyünk a bájtaltalra talán? Valami újat meg lehet tanulni. Igen. Aztán megnézzük, hogy mi a következő lépés. Ezért nem jöttem rá, ott a híd körül szaladgáltam egy kicsit. Ja, hát, Azt nem tudom. Én se. Nem akarok ilyeneken leakadni, úgyse akarom az összes dolgot megtalálni, tudod. Ha megvan, akkor igen, de ha nincs, akkor azon. Jó, majd mulatásban. Igen? Welcome. Do let me know if I can be of any assistance at all. I delivered the potions to Fatima Luang. Very good. And did she cause you any trouble? It was no problem. Nothing to worry about. I handled it. Glad to hear it. And thank you again for your help. Delivering those potions was a bit more work than I'd expected. I'd like an additional fee. I suppose that's business for you. Very well, I shall increase your pay, but I'm not at all pleased about it. Best of luck with your potions, Mr. Pippin. Do take care. Jó, választhatunk. Nem, csak Ja? olcsóbban fogjuk megkapni szerintem. Ja. Az Most is jó. de Focus Potion ugyanúgy 500 volt, nem? Igen, az 500 volt. Hát akkor mi a faszról beszél? Hát, hogy alapanyagok, azt vagy nem tudom. De most sem egy ilyen, semmit tudom. Na, most eladtam.
hogy az meg... Ez is minden ugyanannyiba kerül, baszd meg. I hope to see you again. Farewell for now. Kamuzott. Mi? Kamuzott. A kurva anyján. A sickle, a galleon. Thank you. Enjoy the show. Jó, muszáj megnézem a térképet, mert eltévedek. Roxmore-ról. Igen, ezért akarok menni. T-shop. Olyan, hogy a Roxmore-nak kellett szülői izé, de ott izében bármi történt veled, érted? A Roxfordban meghatsz meg minden, de azért de minden évben konkrétan veszélyes gyerek életét, de azért nem engedték el Harryt egy izé miatt, aláírás miatt Roxmore-ba. Igen. Sem értem. Dumbledore miért nem tudta neki aláírni, vagy valami ilyesmi? Meg amikor Ginnyt levitték a víz alá, akkor kellett aláírás a Weasley-től. Ezt mondom én is, hogy annyira nincs értelme. With something to report, I hope? Mr. Weasley, Így lehet I was kapni able egy to set a record on Quidditch-cuccot. my broom. Ami gyanús Miss Reyes Quidditch-cuccot. must have been shocked. Ilyen Tell me, how was the egyenruhát, broom? A meg little turbulent. szóval az egy Quidditch-elő. Szerintem cut content, én azt I mondom. must say that it tempted Mert akartak Quidditch, de utána nem jött össze Aha, nekik szerintem annyira. igen. swoosh when I did. Szerintem Vagy nem. lehet később kellett volna akkor kirakni ezért That's precisely what I needed to know. játékot. Aha, Terrific, az lehet. I shall get to work immediately. Even the Lehet, naysayers hogy will be díjjel forced to szépen admit that my hozzá work's had potential all along. Nem hiszem. I'm excited to hear more. I have a very good feeling about this upgrade. I guarantee you'll be pleased. Expect to hear from me soon. Upgrade-ekről How beszélünk, to csak address the issue of attitude as it Nem? relates to speed. Na, itt ezért. Nem, ez nem az, csak egy... Thanks for stopping by. Hope to see you again. Akkor még meg kell csinálnunk szerintem dolgokat az upgrade-hez. Nem tudom. Nem? Annyira. Szerintem. Talentek. Van még egy pontunk. Oké. Söpri? Majd lesz. Szerintem Kell még valami. balonokat kell majd kilőni. Igen. Na, questek. Hoj. Potion lesz először, mit szólsz? Jó. Ez az? Igen. Kurva messzire el lehet menni. Gondolkodom, hogy ekkor szemben vagy még fog mindenne. Szerintem Hogy ekkora mindig a lesz. Roxford környékén leszünk, vagy lesz? Szerintem csak a Roxford környékén leszünk, csak tényleg ennyire változatos. Szerintem. Ez a hülye. Nem kell felmenjek.
Lemenjek, nem? Ja. Amúgy Harryt nem fejezték be. Nem. Nem? Az utolsó részben konkrétan nem elég, hogy szétbaszták vízért, de hogy nem, most csúnyán fogalmazva jártak 7 évig a Roxotban, 8-ban már nem jártak be. Ja. Szóval egyik őjük se fejezte be. Gondolom, egy évet ráhúztak gyorsan meg, de érted, amit mondok, hogy Persze. lehet nem fejezték be a Roxot. Igen. Nem. Hát nagyon jó helyre teleportáltam. Még érdekes izé, amit mondja, kérdezik, hogy ki mi akar lenni. És ez az Aurora akar lenni. Harry. Igen? Persze, de rendőr akar lenni, és azt hiszem az is lesz. Ja, az a varázsvilágnak a rendőrei, vagy a rendfenntartói, vagy nem tudom. Igen. De beoltják, hogy nincsenek hozzá jó jegyei. Azt hiszem, nem tudom melyik részben, melyik filmben van. De azt mondja, hogy így Aurora akar lenni. Szerintem karácsonyi bál, vagy valami szerinted egy évet fog Lehet, szerintem egy felölelni? évet fel fog ölelni. Most is sok időt telt el. Hogy nézte a gyerek? Ja. Nem hiszem, hogy Azt hittem se. mondjuk. Igen. Azt hittem hirtelen, ez csak mardekások voltak. How are Olyan, hogy már órákban csak ilyen montázs van. I completed your assignments, Professor. Good. You should be ready to learn to pulso. Let's see what you can do. De ennek vannak ilyen külön órái, hogy ilyen alapmágiákat megtanulni, amit eddig nem tanult meg. Igen. Viszont én azon gondolkodom, hogy ez hogy lehet, mármint hogy van olyan, hogy valaki kicsúszik a számításba, vagy későn veszik észre, hogy mágus, vagy boszorkány, és akkor csatlakoztatják a rosszok. Berakják ugyanabba az osztályba, ami a korának megfelelő, csak külön órákkal megtanítják izére. Aha, igen. Szerintem valami ilyesmi lehet. I'm glad to see that you seem staunchly determined to master your spellcasting. Mert elmentek, hogy látod, hogy mindenki ilyen 11 évesen kerül a Roxfordba? Onnantól kezdődik, nem? Igen. Nekik a suli. De ez nem is gimnázium, ez inkább ilyen, de gimnázium, de ez a 6 éves, nem? Mint amikor valaki 5.-6. izé... 7 éves neki. Aha, de van ilyen gimnázium, nem? Amikor nem boldog hogy van. 8-ból, hanem konkrétan, nem tudom, Angliában. 5-ben vagy 6-ban mész el, és akkor utána ott is érettségizel, nem? Igen. Miért nem tudok többet csinálni? Nézzek, hogy most itt van, hogy tudnék csinálni. De csak egyet enged. És tudom, hogy Angliában hogy lehet. Például, Hát amikor néztük a skins-ot, Igen, azt akartam mondani. 2 évig de toltam. szerintem azért, mert ők izében vannak. Szakközépiskolában. De mert nézd meg, hogy izékre lehetett felvenni tárgyát, a kozmetikus, meg ilyenek. Szerintem az egy szakközépsuli. De van olyan része, ahol le tudsz rakni érettségit, amit Tony csinált, amit felé. De mint ahogy amit a Panda csinált, ez egy szakközép. Most nem enged be. Szerintem az azért. 2 év sima gimi, 2 év meg szak. Szerintem. Szóval valakinek 4 év rendes gimi, van akinek 2 év gimi, 2 év szak. Szerintem valószínű, hogy az a szakiskola, vagy szakközép, amiben ott járnak a skinsbe, szerintem. Szerintem nem tudom, nem érdekes hozzá, hogy akkor írtam, hogy itt mi lehet, de valószínű, hogy valami olyasmi, de én pont emiatt gondolkodom azon, hogy előttől hova járnak, hogy van ilyen varázsló általános is, vagy mi, vagy... Meg amikor ott vannak a Roxford, akkor mindegyek úgy, mint ahogy Harry, meg ahogy mondjuk amikor nézted gyerekként, nézted, hogy te is elámulsz, de a többiek de értem Harry helyzetét, mert most ott meg, hogy egyáltalán van varázsvilág.
De többiek, azok Ron például ebben nőtt fel, Hermione mondjuk nem, vagy nem tudom, neki valamennyire tudod fel mennyire a varázsláról, de szerintem Hermione se annyira régóta, nem? Szerintem sem. Szóval... Na. Érted, amit mondok, hogy... Én abszolút értem, amit mondasz. Egy csomó gyerekek ugyanolyan, nem mint hogy egy csecsemőkor óta, nem ebben szocializálódott. Na jó, de más lehet, hát még mit tudom én érted, lehet, hogy mondjuk otthon nincsenek csak gyertyák így. Nincsenek gyertyák a ebédlőben, vagy valami. Jó, mert az is lehet. Érted? Attól még, hogy varázsolnak, nem biztos, hogy ugyanazt, meg ilyeneket, meg ekkora szintűt. Ja, jó, mondjuk a szinteket azt lehet, hogy azok mások, de így... Mondjuk talán a Ron az, aki a legközelebb állhat ehhez szerintem. Igen, a Ron az, hát a Ronnak a családja az konkrétan itt is élje a varázsolást. Igen? Hermione meg nem ott, tehát se Harry, se Hermione. Igen. Muglik világából jöttek. Valahol kéne beszélnem itt. Valakivel itt belül, hogy mondjam, itt, csak szerintem fent. Amúgy most így belegondolva, így az olyan... Azért utált ennyire Harryt a nénikője, hogy hívták, milyen néni, bácsi, elfelejtette. Igen. Hogy hívták a bácsikát, a nénikét Harrynek. Aha. Nevezték, de ugye a csajnak volt a tesója Lily Potter. És ők eleve varázsló családba jöttek kivéve mert ő a Harrynek a anyukája, meg az apukája varázsló családba jöttek. Izék meg, hogy nem voltak férjek, de születnek varázstalan gyerekek izék is. Varázsló családban, a Harry anyja meg a izék, de a Lily azt tudott varázsolni, izé meg nem. Nem tudott varázsolni. Igen. És igazából akkor született varázslóknak is varázslat. Vagy ez is lehet, hogy pont úgy volt, hogy mondjuk nem tér ki a számom, hogy a Harry Potter az sárőri volt-e vagy nem. Aha. Amit nem tudom, biztos a könyvekben kitérnek rá vagy valami, de lehet, hogy egyik volt varázsló, a másik meg ember volt, és az egyik gyerekük varázsolt, a másik meg nem. Aha, lehet. Hát a viszében. Csak pont azért mondom, mert vagy lehet az is tök random, hogy két varázslónak is lehet varázstalan gyereke. Aha. Csak érdekes, hogy mondjuk, hogyha annyira utálta izét, meg minden emiatt, vagy Harryt is utálta, de ennyire ő is élhetett volna ebbe a világba, szerintem a varázslók világában, nem? Hogyha egy varázslóhoz vagy azt már nem engednék, szerinted? Hát... Vagy csak azt engedik, hogy házasodj, de akkor a muglik világába kell élniük, vagy én nem tudom. Mi sem tudom. Azt nem tért ki erre izé. Jó, mert én sem nagyon láttuk idejönni a varázsvilágba, Hermione a szüleit sem nagyon láttuk. Még azelőtt. Igen. Nem? Most megint kaptam izét. Nekik milyen fura lehetett, nem? Hogy lányokat elküldik izébe, jó, persze tudnak Acquire and use invisibility Thunderbrew potion against enemies. Jó. Úgyis invisibility poison, vagyis izé potion. Nagyon vicces lehet az beszélgetés, nem? Akkor ott van két fogorvos, Hermione-nek a szülei. Valaki jön ilyen izébe, hogy ja, gyereketek boszorkány. Igen. Be kell járni a izébe. Na, megérkeztem. Professor Weasley? Könyvet jött? Somewhere away from prying eyes. Ott egy csomó könyv volt. Van. Szükségszobája? Aha. Ez tök jó, magyarul meg angolul is állítanálom. Room of Require. Forgive me, the headmaster stopped me and I... Merlin's beard. I see you've wasted no time. Well done. Shall we? After you, Professor. Ajaj. Hát a csapda van. Mit akarunk most fel? Azt mondták, hogy
azt mondta, hogy tud olyat, hogy olyan helyet, ahol tudunk tanulni. Olyan. Private Eye-októl messze. Olyan. Szóval ezt akarunk csinálni, hogy Emon Weasley-t vagy valami. Jöjjön. Zaklatták. Az egy nem is. Quiet on Hogwarts. Jó. Leaving Roxford. What is this place? This is the Room of Requirement. It only appears Ez valamit a when one végén. will need of it. Ordinarily, a student might stumble upon this room entirely by accident. If ever. I'd only planned to suggest to you how to find it by walking past that bit of wall, focusing on what Ezért is így nézett ki. But you Mondom már. managed to reveal the room on your own. Hát While a I'm here, we utolsó should take advantage of the részben, nem? moment. Now, where is Vagy Dick? arra emlékszem, hogy a Must have sneaked Ja, past. mert Drákóék. alakíthatsz a kinézetén is, hogy alapból így néz ki, Igen. itt alakíthatsz. Igen. Thought he might help you use the room once you found it. There's no chance I'm clambering over this mess. Heavy összes. This presents the perfect opportunity to teach you Evanesco, the vanishing spell. You can cast Evanesco to vanish certain Tudom, hogy objects, such as néha these ezek a gems, other spellek things így in the nem room. I suggest egyáltalán you nem is practice hallott the volna wand ezeket, movements mert first. magyarul egy-kettő teljesen más. Igen. Igen, ez Ez így van. például az is, amikor odahúzod, akkor az magyarul indító. Igen, igen. Ez a Evanesco, azt mondom, nem is tudom melyik. Magyarul. Splendid. Now, cast Evanesco. Ó, várjál. Aha, jó, itt van. Á, az az. Jó, várjál. Mégis lehet csinálni Igen, ezért igen. többet? Mindjárt megnézem, hogy kell. Beállítod a harcra, meg ízékre? Igen. Hol az Evanesco? Melyik Ott az? van a felhős. Nem. Az az? Jó. Ez nagyon jól néz ki. Excellent work. You'll note that you are now in possession of Moonstone. És hova? We shall discuss its uses later. Nem tudom. Let's move on. Pár csirkét meg fogunk Evanesco-olni. Igen. Where in Merlin's name is that elf? Na, az lesz most nekem, hogy megcsinálom a másikat. Úgy. Legyen akkor mondjuk alul a tűz. Oké. Felül ez. Igen, az idehúzó. Meg a Leviosa. A harca? Ez harcos, igen. Ezek most így. Is that... Goodness. My old school bag. I wondered where that had got to. Can't believe it's still here. I'll just take a quick look at this. Give you an opportunity to explore on your own until we locate Deke. Yes, Professor. Mi kínja van? Nézegeti a cuccokat, a régi ízét. Dear me. Can't you keep it down? Some of us are trying to rest. Geci. Az baj, nem tudom, hogy ezt a... Ezért mikor használjam, ezt az eltüntetőset. Mondjam, hogy... Ennél. Igen, itt látszik, csak hogy... Nem tudom, majd biztos, hogy lesz. Lehetőség. Húzd ki. De még lehet be is tudom bújni, nem? Nem tudom, most Ki nem tudtuk ki? Nem, ez nem olyan. Ezt felemelni tudjuk, nem? És fent valami? Azt van valami, meg ott is. Na, sikerül.
Mi? Itt olyanak még. A fotóban. Leviosa? Hát szerintem ide kell hozni ezt a szart. Júj. Na, mi volt a Silver Spectacle. A szemben. Szükségem volt egy teára. Jó, ilyen van párban. Nem tudjuk, itt erre lehet tovább menni. Aha. But this isn't as precarious as it looks. Mi? Revelli. No, not. That's not helpful, you worthless pile of tin. Ezt többet akarszoljuk rá. Revelli. How does anyone other than a house elf manage to get around it here? Az mi? What was that? Revelli. Was that a golden stitch? Ó, aranycikesz. Perhaps your wits and find out. Ó, ott volt izé, az egy olyan nagy bábú, sok bábú. Igen, mindjárt megnézem. Revelli. Oké. Tényleg ott van. Csak nyilván az nagyobb volt. Nem tudod ezt berobbantani? Szerintem nem. Várjál, mi van akkor, hogy ide vissza kell hozni? Ott lehet. Oké. Nem enged fel. De felenged. Nem, ez túl jó megoldás És volt. alatta. Várjál. Oda volt oda. Van egy kis platform. Nem lehet, várjál, mindjárt megnézem. Review. Azt akarom. Ezt tudni nem így kell. Nem. Oké. Na most akarjuk. Nem enged át. De most már az ott van. Persze itt nem tud egyáltalán átbújni. Várjál. Megvettünk sepítünk és... Ja.
Na? Na végre. Mi ez? Klasszikás school robe. Revelio. Accio. Revelio. We hope that house elf can find us in here. Nem tudom, oda biztos, ha lehet volna menni, vagy valami ilyesmi, nem? Nem, szerintem az volt a lényeg, hogy szedjük kézét. Nem? Szedjük ki a cuccot, ami kell. Dobál. Na. Yikes! Careful! Huh? Oh, there you are. Wait right there. Deke will come to you. Ezek... Ez a táskát? Én azt nem tudom. Hello. Nőtt a táskája? Eltűnt. Apologies, Professor Weasley. Deke was looking through some of what's appeared in the room since Deke was last here. Is this the student? Indeed it is. Deke is honored to meet you. Deke has been a friend since I was a second year. We discovered this room together. I mentioned you to Deke. We believe that you might be able to benefit from this room like I did. Deke, would you be so kind? Of course, Professor Weasley. Kiderül, hogy Deke egy The Room of Requirement will always be equipped for the Seeker's needs. It's unplottable, so won't appear on any map. Most happen upon it by accident, if ever. Deke's seen students in need of an extra file for potions stumble upon the room filled with them. Ez is poénkodtak, hogyha a szükségszabálya, azért is szükségszabálya, hogyha nagyon valakinek mosdóba kell mennie, akkor... Igen. Akkor vécé is. Persze. Brilliant. Oh, that explains it then. Would I? Police where we can catch. Oh. Now, it's time to focus on what you need. Just close your eyes. Imagine the room precisely as you need it. Rest. You've given yourself quite a canvas to work with. I look forward to seeing what you do with the space. Ah, and it seems the room has provided you with a desk of description. Excellent. It can identify unfamiliar items of clothing. One should always understand the effects of anything in which one is clothed. I don't have anything for this at the moment. You'll find plenty of items of clothing that need to be identified. The desk will be an invaluable resource. This will be more useful when I have something to identify. Revelio. I imagine the desk of description will come in handy. It will. I hope you'll take advantage of it. Now, I'll give you a brief lesson in conjuring. The room might not provide everything you need on its own. Conjuring? Yes, the magic of creating or conjuring objects. I'll teach you.
Very good. When conjuring more complex objects, you'll need what's called a spellcraft. Spellcrafts are like recipes. They list the ingredients or resources needed to conjure a particular object. You should have acquired some for a potion station and potting table from tomes and scrolls in Hogsmeade. I did. Where can I find the resources I need? While resources such as moonstone can be obtained throughout the Highlands, it's much safer and easier to purchase them. They can also be collected by vanishing objects in the room, such as the chairs you vanished earlier. In fact, you should have enough resources for now. I see. Can I regain resources by vanishing something I've already conjured? You can indeed. Quite perceptive. Why don't you give it a try? Go ahead and conjure the potion station and potting table. You should find both familiar, since they'll resemble the ones you've already used to study magical plants and brew potions in class. Mindegyik potion. Igen. Ezt. Jó, hova? Ide a sarokba. Ide? Aha. Arra csendben. Így? Aha. Miről maradtam ezt? Ennyi. Vagy valami? Nem, ennyi. Megtanultuk ezt a conjuringet. Na, az az. Miket lehet lerakni? Vagy? Az valami... Tudom, mik ezek a közék. Ez jó lesz ide. Well done. You can use these whenever you need to brew potions or grow plants. Presumably, of course, you've collected any seeds or potion ingredients you need in Hogsmeade or outside the castle grounds. Jaj, értem, nem tudom mi ez. Ez ugyanaz volt, nem? Nem, ez ilyen nagyobb, ilyen... Itt a Pride. Jó, de jó. Szóval be is rakhatod. Nem lehet sajnos, szóval ez csak így szerintem. Így. Ez jó, nem? Vagy középre tedd le ide. Így? Nem így hozd ki szoba közepére és ide. Ide? Nem tudom, hogy még mit akarok ide rakni. Na jó. Egyre ide rakom. Oké. Fordítani nem tudsz rajta? Hé? Így, kicsit. Ó, várjál. Jó. Ide. Ah. Miért nem engedi? Nem tudom.
Vagy csomó. Ja, hogy... Akkor tényleg az volt az, ami ott van. Deke will be here to answer any questions you may have. Do not underestimate his insights. Használjuk Can ezt I a use this type of transfiguration magic outside of it? Mi? Conjuring and vanishing are strictly forbidden elsewhere in the castle. We've charms in place to enforce that. It would be exhausting to reverse the errors in both judgment and magic. But the room of requirement has its own. Ja, csak itt lehet conjuringelni, meg ilyenek. I will be sure to speak with Deke if I need anything. Thank you. Good luck. I shall linger a bit longer in case you'd like to learn another transfiguration spell for use in the room. Az mi? Ja, a rapatléző. Na végre. Lerakhatom. Szerintem. Deke hasn't seen this many plants here before. Oké. Varázsló Sims. Igen. Nézzük. Addig gyűjtöttünk sokat. Aha. Deke thinks you should be proud of all the potions you brewed. Oké. Ja, még akar tanítani valamit, de még egyre akarok ide berakni dolgokat. Ez mi? Desk of description. De ilyen van ott. Nem? Nothing to identify. For now, at least. Oké. Wall hangings. Tükör. Ez mi? Flower box. Meg 3 tükör. Szóval a boxokba el tud rakni a cuccaidat, hogyha túl sok van? Á, nem hiszem. Csak ilyen pot. Nem tudom rakni oldalra. Mindjárt. Tudod, ide szoktak rakni a virágot. Az is. Nem kell. Rájöttél, nem szereted a virágokat? Ja. Akkor szőnyeget le lehet rakni. Na. Furniture-t, itt van, le lehet rakni egy bookstandet. Hajde pici. Hova rakjam? Hajde, felülre már menjem. Ide. Nem lehet olvasni? Így? Jaj, oda. Jaj. Nem néztem, hogy milyen színe legyen. Ez mi? Dekoráció. Gyertyákat lehet lerakni. Most nem kell. Képek. Az baj, nem is látom ezeket, hogy néznek ki, nem?
Ez jobb, nem? Aha. Úgy. Én is kell szavak közepén, kanapén. Jaj, hova rakjam? Jaj. Ide? Várj, ezt mondom, hogy valami kényelmesen. Ennyi. Ja. Ez legyen. Ez? Aha. Oké. Okay. Lehet pár színe neki. Ennyi? Ja, jó. Vagy barna, vagy ilyen... Nem tudom. Neked melyik tetszik? Mindegy nekem. Te mondd el hova. Legyen barnás. Szóljál, hogy melyik az. Ez, mivel... És hova rakjam? Valahol ide középre. Ne egyet, hanem ide egyet, meg ide oldalra. Így vagy így? Ja, nem, így. Aha. Ide? Aha. Így jó? Persze, és ide kéne valami asztal. Hol van? Van? Láttad? Asztalok. Hassak is szerintem. Ezt is lerakom. Az igen. Ez milyen asztal van? Furcsa. Ide lerakhatjuk. Ha ide lerakunk. Csak ettől rakjuk, hogy ide középre van. Ja, ezt ide. Ezt? Középre rak, csúrd le. Jó, így. Ilyen színű? Hol? Oda. Oké. És akkor tedd el, és akkor két széket. Ja, az jó ötlet. Ja, ide, itt pont jó. Milyen színű legyen? Nem tudom, mi tetszik neked. Vannak ilyen székek, nem tudom melyik tetszik. Ilyen? Az jó. Ja, ha passzoljon hozzá. Ja. Tökéletes. Oké, még van valami. Ezt tetszük. Ebben is nincs semmi. Seasonal decor sincs. I'm ready for the next lesson, Professor. Very well. First, you'll need to gather some moonstone. You can acquire it by vanishing items here in the Room of Requirement, or you can gather it carefully outside of the Hogwarts grounds. Return to me once you've gathered enough, and we shall begin the lesson. Melyik el? Kész, van. I have the moonstone you requested, Professor. Ja, azokat szedegettem össze. Amiket így széttörök és magabhoz húzom. Potions and herbology tables.
Conjuration can be used to decorate this space to your liking. Why don't you try it on the walls and floor? Mi? Ma csináltam. A falakat? Ja, látod? Már egy volt is. Igen, van már a másik oldalon. Jó az. Még ez kell. Good work. Shall we move on? I've conjured everything I can. What's next? I think you're going to take on alteration. Jó a textúra, The altering spell will allow you to a customize any conjured item. You can change the colors, patterns, and styles of your furniture to suit your taste. Let's get started, shall we? Watch closely as I demonstrate how to perform the altering spell. Ez csak ilyen bullshit. Cheers! Extra X. Ez csak ilyen bullshit. Just aim your wand at any conjured item and perform the altering spell to customize it. Hogy customize Deep no herbology, Professor, but some plants here seem to be ready to harvest. Ez jó. Ez jó. Ó, amik a... Oké, várjál. Illetve, mert... Az igen. Lehet egy nagyot? Csak egy kicsit inkább. Ne. I have some questions about alteration, Professor. Yes? Thank you, Professor. I have no more. Nem egy kérdés, thank you. Alter style of... Itten, ezt megcsináltam, nem? Nem tudom. Ez melyiket akarja. A stílusát kéne. Azt nem engedi. Azt se engedi. Akkor szerintem ez a tükrös lesz, ez szerintem. Tükrös. Ezt nem csináltam. Ja, abból akkor a körtükröt, olyan másik fajta tükröt kell csinálni. Nicely done. Úgy. Now you're ready for something a little more advanced. You can use the altering spell directly on the room's architecture. Try these new designs on the floor or balcony. A balcony? Vagy a padlón. Új. Ez tetszett. Ez? Ez ugye? Aha. Your space might benefit from a bit of ambience, don't you
beautiful. Deke, would you mind? Of course, Professor Weasley. Professor Weasley showed Deke this bit of magic some years ago. Deke thinks you'll enjoy it. Professor Weasley said I should ask you about changing the room's ambience? Of course. What sort of overall look most appeals to you? Cool. Moonlight ambulance sounds perfect. I like something natural and earthly. Focus best in a room that's dark and mysterious. Válasz egyet. Akkor... Moonlight. Sun. I would like the room to feel as if it's being lit by the moon. Sounds perfect. Meg különben kurva sötét lett volna. Quite a difference. Of course, you needn't keep this style if you don't like it. You can always ask Deke to change it back. Now you have learned a good bit about alteration. Thank you, Professor. The room is full of possibilities. Indeed. No matter how much time I spend here, the room always manages to surprise me. Annyira nem jó ez a szükségszobája, mint amire gondoltam. Hát nagyon lehet veszítjönni, amikor nem akarsz komolyabban játszani, hanem csak akkor vannak benne olyan dolgok, például akkor csinálhatod a lufis cuccot, pukkazgatni, meg akkor ezt így nagyon a saját ízet. Na várjál, most több minden nyílt ki. Hálószobát? Mit csinálsz? Even bigger space. How did that happen? The room equips itself to your needs. It must have sensed that you needed more space to practice spellcasting. If you'd like to customize the space further, you can use lehet ilyen ezért, amit Harryék csináltak, hogy egy gyakorló szobát csinál. Nem? Ja, lehet. Good. I'll leave you to it. This is your space now. Use it wisely. Hát én el tudom képzelni azt, hogy aki minden centét ennek a szobának tényleg berendezi, tehát hogy úgy, hogy ő szeretné, minden bútort, festményt, mindent megcsinál úgy, hogy szeretné. Ez jó. Hogy? Most ezt csináltam. Most a kint is ilyen lett? Vagy csak itt ment? Kint nem változott. Vagy igen? De itt is változott. Ilyen virágos lett minden. Nem baj. Jó ez, nem? Persze. Repült valami. Hát azok ilyen... Ja. Úgy. Kész. Az lesz. Rakok valami szart ide. De valami nagyon nagyot. Van az a rohadt cucc, nem? Várjál. Hová most kaptam új dolgokat? Szobrot. Nem gyakorló izért, nem? Ez egy trófea. Igen. Kössék az oldalra. Várjál. Gold. Herbology trófea. Hát már arany, akkor legyen ilyen.
Aha. Illetve... Ja, kaptam egy elválasztó falat. Az nem kell. Olyan falat? Igen. Szuper. Jó van, menjünk innen. I'd like to ask you about changing the room's ambience. Of course. What sort of overall look most appeals to you? Lehet én barman cozy-t is csinálni. Nézzük meg a többi. As if I'm in the forbidden forest, surrounded by shadows. Sounds perfect. Azt akarom. Ez jó. Ez jobban illik, ahol csináltam, nem? Egészségedre. Király. És akkor bármikor be tudsz menni? Elmentél, igen? Vagy eljövök ide? Csak hogy megjelöli? Nem hiszem. Az a poén. Tehát szerintem oda tudok teleportálni. Valahogy a szükségszobály ugye megjelenik, hogyha valaki akar használni. Igen. De egyszerűen lehet több szükségszobája, mármint hogy te bent vagy a te kis szükségszobádban, és mondjuk valakinek ugyanúgy megjelenik, az is bemegy, de ez olyan, mint egy ilyen pocket dimension, nem? És mondjuk ketten vannak benne, de nem vágjátok, hogy ott vagytok, mert hogy ilyen dimenzió. Lehet. Hogy ez igazából egy ilyen kis pocket dimenzió, és akkor más is ugyanúgy látja és használja, de nem ugyanaz, mert ő is bemegy a szükségszobájába, de érted, amit akarok mondani, nem? Persze. Szóval, hogy mondjuk mások is simán használták, mondjuk. Aha, lehet. Egy időben. Hát ők elég gyakoroltak, valakinek ugyanúgy megjelent és elment mosdóba. Ja. Most sem megyek meg. Ez itt van. Most hát. Rebellion. Oké. Itt egy tükörre ki volt téve ennek a Cedric Diggorynak a arcképe. Van a fényképe. Mi azt hiszem, volt valami YouTube shorts, hogy valahogy csak ilyen Harry Potter fan. Igen. Magyarázta a különbséget a könyv meg ízék között. A könyv meg a film között, hogy a filmben mennyire cuki a csómag a Harry, tudod, hogy ilyen jó. Jaj, tudom. Ízében nagyon toxikus kapcsolatuk van. A vizétben. Igen. Most tudom, hogy mi volt még. Elmetek Ginny sokkal menőbb a könyvben. Igen. Keményebb. Én szerintem könyvbézét olvastam. Én megkaptam kereszt az első 3 könyvet szerintem. Aha, és olvastad? Aha, első 3-at. A 4-et nem, mert úgy voltak, hogy az elsőt megkaptam, aztán majd hogy majd ahogy jönnek, így begyűjtögetem, tudom. És az első 3-at megkaptam kereszt, de utána meg nem kaptam többet. Egyet kértem kölcsön, az meg konkrétan a... várjál, mi volt? Az konkrétan szerintem az 5 volt, mert akkor jött ki újonnan. És valamiért a 4-et én kihagytam, mert az első 3-at olvastam, és a fejembe vettem azt még általános iskolában, hogy én nem baj, egy könyv az egy könyv. Mert ennyire érdekelte az 5. a Phoenix rendje, hogy elkezdtem olvasni. És mi a fasz? Milyen ott volt, milyen
Jaj, megvan, milyen trimágos kupon, meg milyen úgy van, hogy... Pikachu meg volt. milyen temetős rész. Mi? Milyen volt, de volt, visszatér. Igen, Fasz. Igen, pontosan így voltam vele. Na nézd, fal. Jó, de hát most általános iskolásként ugyanúgy nem olyan vészes, nem egy könyvet kérni. Igen. Az csak egy könyv. Oké, mi ez? Oké. A wise decision. Thank you. Én szerettem sokáig a Harry Pottert. És emlékszem, a legdurvább, a legesleges Harry Potteres élményem, vagy nem tudom mi, kapcsolatban, még nem is jöttek a filmek, hanem pont akkor mentem szerintem. Szerintem pont akkor jött ki Harry Potter, amikor... mi volt? Nem is tudom, hanyadikosok voltunk, tudod? Aha. És kaptam egy izét. Anyu vett évkezdésre ilyen füzettartót. Meg füzeteket, meg tolltartót, meg hasonló, tudod. Füzettartom, ez Hedviges volt, egy Harry Potter. Igen, akkoriban nagyon ment. Mondom, hogy nem tudom, hogy ez mi, akkor nem, mert akkor igen, nekem is. De nem volt bent, még Harry Potter nem volt itt. És akkor kérdezem, hogy milyen szar. Igen. Magyarázz, ez a külföldi film, vagy a külföldi cucc. Igen. És valami jó, rendben, és akkor Hedviges időben, ez pár évig megvolt, vagy 1-2 évig megvolt. A Hedviges füzettartó. Kéne keresni ellenfeleket. Na. Hogy használjuk rajta ezt a potion, és akkor megint meg tudunk tanulni valamit. Jó. Mit kell még amúgy csinálni, hogy fő sztori ízében mi van a fő? A Sebastiannal kell találkozni valahol. Aha. Azt utána megcsinálhatjuk, csak tanuljuk meg ezt a valamit. Szóval előbb volt ilyen izészutcam, mint a... Milyen kicsik voltunk, amikor Harry Potter az... Persze, hát konkrétan igen. Amikor másodikosok voltunk, akkor egy titkos kamerája, nem? Igen. De én emlékszem, hogy nagyon szerettem. Nem unironikusan, izéig szerettem szerintem. Talán az 5-ig. Aha. A 4-ig nagyon-nagyon szerettem. Emlékszem, is voltam vele. Na. 5. Hát az 5-et azt nem már idősebb voltam, tudod. Aztán oké, megnéztem, de jó volt nekem, nem azt mondom. De egy ilyen nagyon hype-osan szerintem a 4-ig néztem. Utána 5. is jó volt nekem, de utána megnéztem, tudod. De a 6. az valahogy eltört benne volt, az annyira korni lett. Abban emlékszem a legkevesebbre, szerintem. Onnantól nekem a Harry Potter az 5-ig van teljesen így nagyon durván meg. És 6-tól fölfelé ilyen nagyon egybe folyik nekem, olyan, az 6. az nagyon nem is, azt felejtem a legjobb ajnosvék vannak benne, vagy ilyen. Annyit tudok, hogy van valami, abban van benne ezek a szerencseléj, meg ilyen bájtalos cuccok, tudod, és hülyeségek, de az annyira ilyen korni lett, meg ilyenek, tudod. Persze. 7-ből nem tudom. Vagy nem tudom, hogy 8 részes a Harry Potter, vagy 8, nem? 8 rész, igen. 8 epizód. Aha. Nem, hogy 7 könyv. Aha. Szóval nem tudom, hogy kicsit nekem már ilyen összekeverlik a 7-8 az a miatt, mert akkor már nem a Roxfordba járnak, hanem akkor van az, hogy már menekülnek, nem? Aha. Ott annyira azért ilyen nekem, hogy nem tudom, emlékszem, annyira nem maradt meg, pedig újra is néztük egyszer. A 6 meg nagyon ilyen korni volt, ilyen 1-től 5-ig nagyon megvan nekem. De a 6-7-8 az annyira nem, utolsó 3 rész. De szerintem azért idősebb is voltam. Már akkor annyira nem érdekelt. Szerintem már ha ezért néztem meg, hogy... Sőt, emlékszem, hogy először végignéztük az utolsó részt, megnéztük együtt. Persze. És mennyire nem tetszett neki? Ja, kinevettük. Kinevettük? Nagyon. De persze. De az utolsó jelenet miatt nevettük ki. Mi? Utolsó jelenet miatt, mert mindenki nagyon öregé maszkíroztak, de nem sikerült annyira. És emlékszem, hogy hülyeskedtünk és így beborzoltuk a hajunkat, és mondtuk, hogy fiam, Harry, nem? Hogy ilyen nagyon nyomi néz ki. Kicsit megborzolták a Harryt, meg tettek rá egy műbajuszt, meg ízét is.
hogy kicsit ilyen mélyen sikerült, hogy annyira nem tűntek öregnek. Igen, nem, hogy nagyon nevettünk rajta, hogy ki megborzolták őket, meg adtak rájuk egy bajszatos film. Ja, emlékszem. Nevettünk. Viszont az biztos, hogy van egy legit kurva jó világa a Harry Potternek, szerintem. Maga az a univerzum, amit felépített, abban olyan sok potenciál van, még a Harry Potterek után is. Szerintem nézzem most tényleg itt a Hogwarts Legacy. Persze, hogy nem jó. Megint ami kurva szar helyre jöttem. Megint mehetek a másik oldalra. Nem mondom, tényleg nagyon durván 1-től 4-ig volt, ami nagyon-nagyon durván hype volt. Ó, kínja. Neked melyik volt a kedvenc Potterból? Harry Potterból? Fú, gyerekkoromban 2-t szedte a legjobban, ma a 3-ra gondolok a legjobban, azt mondom az volt a legjobb. Ja, meg jól is kezdődik, amikor énekelnek 10 éve. Én szerintem a kedvencem az a 4. Úgy kezdődik, hogy énekel? A varázs. Nem úgy kezdődik szerintem. Biztos? Nem úgy kezdődik, hanem nem az elején, amikor a rockszolnak. Úgy értem, bocsánat, de ez tök jó. Nekem a 4 volt a kedvencem, a trimágos kupa, sárkányok, nekem az volt a legerősebb. Most is így felvett kézben van, nekem az a kedvencem, aztán a tiszta kamerája. Két legerősebb szériából azon. So she said that if I caused her any more trouble, she'd write to my parents. Perhaps you could get them for me. There are only 5. She won't be suspicious of a new student looking around. I suppose I could help, if I have the time. I very much appreciate it. One of the books is my diary. Játékokból, hogy egy valaki, és mindenki, hallod, ezt kéne nekem megcsinálni, mindenki azt mondja, hogy meg szemelik. Igen. Tök jó játékok, tök jó, mert így vannak küldetésed, de ez életben ez mennyire fura lenne, nem? Életszerűt fel. Ez mi? Én kijönne az egyre csak az, hogy jaj, hallottam, hogy ezt nagyon jó, hogy csinálom meg nekem ezt, csinálom. Nem? Igen. 5. ember után elmondanád, hogy menjetek ma a picsába. Igen. De tényleg. Így. I'm going to have to use Accio to get through. Nem, ez a tanuló kör, a tanuló helység. Mi ez? Na, az. Van valami ízé. Na, ez a könyvtár. Tényleg. Kettőben nem? Csendben, amikor magyaráztak, hogy helyük pártra szólul, és itt ültek egy csomóan, és így... Igen. Igen, emlékszem. This must be Cressida's diary. I'd want this back too if I were her. Ennek a bölcsek kövéről beszélgetlek. Az is? Itt van. Aha. Ó, tényleg? Tényleg izébb is vagyunk itt a... PS5-ös játékkal, szóval játszottam a... Ja. Izével, azt szerettük nagyon a... Igen. Ez Öcsivel. magyarul volt. Aha, öcsivel nagyon szerettük. Abban például volt izé, azért hittem azt, hogy itt is lesz ez a golyós játék, de csak utalt rá, mert a Harry Potter 5 PS játékban ott volt izé. A Phoenix is PS játékban ott volt a golyós játék. Hát. Lumos. Hát ez ott van. Hol? Nem túl van. Itt. Ott a pillangó. Az a durva, hogy ez ennyi év után is fennmaradt a Harry Potternek a műzéje. Hogyne? Nem az, hogy mi? Nani? Volt valami? Egyszer? Nem? Igen. Pár film, aztán csinálom, tényleg így most is vannak neki a rajongói. Azaz.
Nem látod? Nem lesz még egy könyvet, ami repül. Ez durva, hogy valamilyen szinten annak a generációnak, amik mi vagyunk, meg nem tudom, talán egy kicsit fiatalabbaknak is, akik mi vagyunk, azoknak így egy gyerekkora volt, nem? Persze. Mármint egy gyerekkora szerves része volt a Harry Potter. Ennek a generációnak. Azon gondolkodom, hogy most is van-e így, hogy mondjuk ugye valaki később mutatja meg a gyerekének, vagy nem tudom, biztos, hogy most is van olyan, aki 8 éves, és leültetik, szülei fogják, aztán nem tudom, hogy most melyik streaming szolgáltató van fel, de mondjuk berakják neki. Nem igen. És megnézi. Mondjuk az a durva, hogy ők tudják darálni, nekünk tényleg éveket már minden évben, vagy 2 évente, hogy jött ki? Minden évben jött ki film, nem? Nem. Eleinte talán. Na, az eleinte biztos, mert elsőben jött ki az a bölcsek köve, másodikban a titkok kamrája, nem? Igen. És harmadikban pedig a harmadik film, azt tuti. Aha. Hát mindig megtart, csak azt a könyvet nem. Kíváncsi, most ebben ma hány darabunk van? Ha lassan begyűjtöm. Még 7 darab van, ugyanennyi hátra van nagyjából. Aha. Na gyerünk már! 8, nem? 8 kell. 16 kell, nem? Nem 15? Összesen 16. Nem tudom. Revelio. Olyan durva, hogy tényleg valakiknek ez gyerekkorának szerves része volt. Na, hogy láttam, hogy az emberek ezért is nézték, most volt ez a Hogwarts quiz, ez a Harry Potter-es quiz. Ja. Meg most kidobták a játékot, most azzal szerintem jót csináltak. Most kezdik észrevenni, hogy merre kell elvinni a Harry Pottert. Mondjuk ez a játékkal szerintem nem betaláltak. Még nekünk is, pedig érted? Persze. Meg szerintem az új generációnak is betaláltak, mert a fiatalabbaknak is jó az. Meg szerintem az a quiz show is jó volt. A fantasztikus bestiák, vagy nem tudom, ja, ez Fantastic a Beast and How to Find Them, vagy nem tudom, Where to Find Them, vagy valami. Meg szerintem az első részem volt annyira rossz, utána szúrták el, ezt nem tudom. De most már úgy látszik, kezdik korrigálni, hogy merre kéne menni Harry Potterekkel. Meg azt hiszem a könyvek sem álltak, meg ott is volt így Harry Potterek, meg utána volt valami a nem? Cursed Child, vagy valami ilyesmi. Az pont, ezt ő csinált meg az a könyv. Azon már Harry Potterek után játszódik. Igen. Úgyhogy elméletileg van folytatása is, de ez tovább is ment a dolog. Ez mi? Szerintem az kamu, vagy én nem tudom. És nem tudom, hogy ez olyan lehet az embereknek, mint a Naruto és Boruto. Azt hiszem nem sikerült a legjobban, én nem tudom. Ez egy, nem tudom, tényleg egy generáció felnőtt ilyen, szerintem nem tudom, így igazából tudni kell lezárni néha. Vagy tényleg úgy sem, mint ezt, hogy valami nagyon előzmény. Szerintem nem láttam az utolsó repülőkönyvet, szóval... Utolsó repülőkönyv? Nézd fel! Nincsen valahol? Hát, nézem. Meg minden. Oldalt is. Azt mondja, hogy itt kell legyen.
Hát nem tudom. Szétbaszok minden. Én nagyon jól megcsinálom. Igazából. Persze. Jó van. Ez egy szar. A 3-at nagyon jó. Ez egy 4-et megtaláltam. Egyből utolsó az meg. Nem tudom, Nem baj. Tézjának mindig leszokta indítani. Igen. Merre megyünk? Bájtaltan azt. Megint lesz egy montázs. Igen. Nem el lehet nyomni. Jó a montázs, ezt ott hívnak meg. És azt mondom. Itt vagyok? Hogy itt vagyok? Have you finished your assignments? I finished the tasks, Professor. Well, well. I trust you are meticulous in your efforts. After all, shortcuts only ever lead to shortcomings. Yes, of course. Good. Ordinarily, I'd say it's not my concern either way, but you... I want to make sure És you're akartak kicsit ilyen talent fitó and jellegű resolve embert are a rakni, potent de combination. It would be a shame to let that go to waste. egy kicsit sikerült nekik hasonlót rakni. Don't let it go to your head. Nem? Now, let's see how you fare with Diffindo. Wand at the ready. Az a Diffindo az régen volt. Diffindo? Az, igen, erre emlékszem a régi játékokból. Harry Potter ordít, hogy Diffindo! Okay. Very good. It seems you have a grasp on Diffindo. I would Na és ez a Diffindo melyik ez ki? Szóval mint a Protector? Igen, de. Ez a stopor, nem? gain to practice in the classroom, for your sake and that of everyone else. It's a pleasure to have a student who actually heeds instruction. Ezekre most ma varázslatot, ezek amik tényleg ilyen... Ja. Egyben, ami csak ilyen izék vannak. Tényleg a Leviosa, az összes ilyen reparó, meg a Lumos, meg még nem tudom. Ami ilyen hasznos, azt utána ami támadásos, tudod? Igen. Majd lesz olyan, ami az a halálmadár izé, amikor csak egy krúció izé. A Vádekadabra krúció. I suppose I could indulge you for a moment. Spent years tracking down reprobates who dealt in artifacts. That seems a bit more dangerous than teaching. Often, I enjoyed a great deal of success. However, success can make one complacent if one's confidence is not tempered by humility. Yes, well, I suppose it's a matter of record. My partner and I had deduced that he was working alone. I was mistaken. Zsarufilmet csinál. From the moment we stepped onto the ship, well, Ez ilyen I lore. barely escaped with my... I suppose being an aura is dreadfully dangerous. It is. Pay attention. And not a potion and a poison. Well said, Professor. Na. Oké. Ez jól hangzik ez a Defendo. Be is... Hogy hívják közét? Hol van? Így. Igen. Aha. Ezt fogom kicserélni. Azt így. Tökéletes.
Jó, király. Akkor most találkozhatunk a gyerekkel szerintem. A bardakással? Igen, igen. Tudom, hogy a vizében az egyben vonattal mennek, aztán meg ott a tón lecsónakáznak, emlékszel? Nem menő volt. Utána valamelyik a 3-ban meg izével mennek. 3-ban mennek a tesztvárokkal, vagy ez a hintós szarokkal, nem? Mi? Ja, igen. 2-ben meg sehogy sem, 2-ben már mindenki oda ment, a 2-ben 5-ben mennek a hintóval, nem? Igen. Amiket a halottak, azok a igen, lovak. Igen, a 3. Nem, mert Luna nincs a 3-ban. Ja, tényleg. Csak később jön. Izén röhögök, hogy a 2-ben meg ők csak úgy megérkeztek London izével. Igen. Kocsival. Na, Sebastian, végre. Szóba áll velünk. Sebastian, a varázs? Igen. Ó, hogy nézel ki? Sebastian, it's been a while. It has. Glad you received my owl. I have something to show you. First, let me thank you Nem for what you did beszél in the library. olyan Of régóta, de... course. Scribble tried to give me detention, but I have ways out of these things. Well, you took the fall for me, and that counts for something. Did you find what you were looking for? I did, but something was missing. I'm not sure here is the best place to discuss it. Understood. We can talk more in a moment, in the Undercroft. Not even the professors know about this place. This way. There's a secret passage just here. It's well disguised. $100 fizeted? Nem lesz a sásznak, ha valaki ezt felvenni? Fel lehetne, gondolom. Mármint, hogy ha valaki régóta nem beszélt veled, meg ilyenek. Értem, hogy mondom. És hogyha valaki el akarna téged kapni, felvenni a gyereknek az alapját. Igen, igen, igen. Besejött. How did you find this place? My friend, Ominous Gaunt. He named it the Undercroft. We used to play gobstones here all the time. With my sister, Anne. She loved that infernal game. What I wouldn't give to lose to her again. I should tell you, I swore to Ominous I would safeguard this place. So please, keep this between us. He never confides in anyone. But he's trusted me since the day we met. I wouldn't want to jeopardize that. We used to sneak in here almost daily. We've never been caught. Akkor nem szabad pofázni erre a helyző senkinek. Nem, hát. Rebellion! Ja, hát kirabollak. És mivel apá van itt is, szeszes ital. Ugye leszöktek, érted már? I know Ominous. Met him in our common room. I've noticed he uses his wand to navigate the castle. He does. No idea how, though. Ominous was born blind, and no spell could reverse it. His wand seems almost sentient. Not surprising, I suppose. Ollivander always says, the wand chooses the wizard. Is that how he found this place? No, someone in his family knew about it. The Gaunts are full of secrets. I've never heard anyone else speak of it. I've certainly never seen anyone else here. Again, mention this to no one, especially Ominous. He has no love lost for his family or their secrets. But this place is special to him. Of course. Ominous spoke to me about his family when we first met. To say that he has no love lost for them is an understatement. Glad you understand. Anyway,
The Undercroft has been a perfect place to sneak off to, away from prying eyes, and even practice otherwise forbidden spells. Really? Like what? Like the blasting curse. Új. Professors say it's not an appropriate spell to teach students. It's ridiculous. A proper magical education ought to include all magic. My thoughts exactly. A spell like Confringo is only truly dangerous in untrained hands. Such spells should be properly taught, not banned. To be fair, I'm admittedly partial to more fiery forms of magic, but you should learn it. I can teach it to you safely here. Na. Megtanult tőle az ilyen It krúció, may majd take a ilyeneket while is. to get the feel for Nem it. hiszem. Akkor azt hogy a picsába fogunk Hát tudni? akkor lehet, hogy tőle fogok The megtanulni. incantation is Confringo. Very well. Ezenből összeverekszelek? Mi? Ez a Nem. egymással mozdítós? Nem, ez tuti nem ilyen tiltott. Szerintem ez azt mondja valami blast. Tehát ez valami robbanás lesz. You're getting it. Ready to actually try it out? Ez az. Ja, azok nem nyíltak meg. Nem tudom mikor fognak Ez még az. nyílni, de már nagyon várom azokat is. Ez az. Stick to the targets, though. Best to keep the Undercroft intact. Milyen target? Have a go at those candelabras. Both have their uses, but I think you'll find that a Confringo cast travels... Nice work. How's it feel? Ez nagyobb, ez erősebb tízes. Annyi, nem? You'll get used to it. Igen. That's it. I think I got it. Well done. I have to say, I enjoyed that. The first time Ominous and I practiced Confringo, we singed our eyebrows. I would have paid to see that. I swore we'd never live it down. To this day, there's something about that spell that's addictive. It's almost too much. I'm ready for more spell like this. This is exactly the type of magic I've been hoping to learn. There's more where that came from. Been practicing similar spells here for ages. Although, I didn't tell Anne and Ominous about every one. Haven't been here in some time. It's not the same without Anne. I'm sorry about your sister. If there's anything I can do... Perhaps when I next head to Meg van. Felcroft, you could come Szerintem along. igen. Meet Anne. Nem tudod, She hogy could use some segíteni. cheering up. Ne, Annie. Mit Annie? Hogy láttuk. Just let me know when and I'll meet you. Oh, she misses Hogwarts. She's been stuck at home with our guardian, Uncle Solomon. Unfortunately, you'll have to meet him too. Az én nem Meeting a new student fölötte. will be precisely what A she needs. vízinek majd valami Szalomonnak valami leszármazottja, na? Aha, By lehet. the way, A what was it vágyőgyi... you couldn't discuss out in the hall earlier? I'm not sure where to start. You said something was missing from what you found in the library. I assume it's to do with what you told me. About the port key, and Gringotts, and Ranrock. Nothing gets past you. And yes, it is. As I'm sure you suspect, there is a bit more to all of this. I'm listening. Én elmondom neki az igazat. You must promise to keep this between us. I trusted you with knowledge of the secret Undercroft. You can trust me. All right. I can see traces of ancient magic. Ancient magic? I don't know what I was expecting to say, but it wasn't that. What does that even mean? Honestly, I'm not entirely certain. All I know is that I can see whispers of an old magic that hardly anyone else can. Fig and I think that Ranrock has somehow found a way to harness that magic's power. Are you telling me that goblins may be wielding some sort of wizard magic? That's what we're trying to find out. And this ability of yours, does it allow you to wield this magic too? I don't know. Well, when you do know, tell me. I've been studying archaic forms of magic for ages. Perhaps we can help each other. In the meantime, with both Rookwood and Ranrock after you, I suspect a bit more time practicing the blasting curse is in order. Spend as much time here as you'd like. And remember, keep this place between us. When I head to Feldcroft, I'll send you an owl. Megartam. Meretünk menni még.
Azt mondja, hagyjuk el most ezt a helyet. Szerintem lesz valami skriptelt. Hát most... Hát, hogyha most nem engedi, hogy izéljünk innen, ki teleportáljunk. Aha. Hello, Sebastian. Wait. You there? I can hear you. Oh, hello, Ominous. I was just heading to our common room. I've recognized that voice. You're the new 5th year. Did you just come from the Undercroft? How did you get in there? Hey, Sebastian, show me. I stand upon it. That room's called the Undercroft. Ah, well, I was exploring and then suddenly found myself in a strange passageway. Don't lie to me. No one stumbles upon that room. Sebastian told you, didn't he? You breathe a word about this place to anyone. Not even your precious Professor Fig will be able to help you. My father is friends with the headmaster. I am not afraid to exploit that connection if I need to. You needn't threaten me. I'm not going to say anything about your Undercroft. And Sebastian is a good friend. You shouldn't immediately assume the worst of him. I don't need you to tell me about my oldest friend. Thank you very much. Ominous, I just meant... I know what you meant. Sebastian gets himself in enough trouble. He doesn't need your help. Sebastian is going to get an earful about this. Ajaj. De nem is mondtam el. És megint mérges a Sebastian. Faszrázza ki. Fétigén. Igen? Hát most ki szólt erről? Senki. Na? Milyen halál van most? Mit érzem? Nincs főküldetés. Nincs? Ugye kapok egy levelet szerintem. Rivalló. Na ott van. You get mail. You get mail. Come and see me as soon as you can. I've returned from a rather unproductive trip to the Ministry, hoping your time has been more fruitful than mine. Na, van a könyvünk. Aha. Ja. Nála van. Igen, azt kell, hogyha visszamegyünk a izébe, akkor... Igen. Elmeslen. Lehet, hogy azt akarja, lehet, hogy arra akar menni most a játék, de ezért is meg kéne látogatni. Sebastiannak a hugát, meg a gyámját, nem? Igen. Azt hiszem. Vagy nem gyámja, hanem őrzője, vagy valami hasonló. Valami gyökér, aki vigyáz rá. De valami történt a hugával, és most vigyázni kell rá. Nem tudom. Beteg huga. Ja, tehát. Varázsló éces. Wingardium Leviosa. It can be used to levitate objects for a short time. Once you've completed a few prerequisite tasks, do see me after class. De hát mi tudjuk a Wingardium Leviosa-t, nem? Ez egy másik. De hát, mert mi mit tudunk most? Leviosa, nem? Leviosa. De hát az a Wingardium Leviosa, nem? Revelio. Ez mi? Professor, what did you mean when you said your education wasn't traditional? I had bet myself. I struggled with his rather Socratic. As the process itself became a source of joy, I realized then how much fun. Mindig elharapná ide, hopp. I myself feel studying is worthy of a more serious approach. Then we shall have to disagree, but I appreciate your honesty.
Now, I shall not keep you from your studies, nor time with your fellow students, both of which are invaluable to your education. Hát ez most miért? Ja, ez volt a beszélgetés? De akkor miért ott középen volt ez a szar? Ezt nézem már, mióta ezt akartam megtalálni. És tudjuk, megint szar helyre jöttem. Jó, nem, most ez jónak tűnik. Annyira nem tűnik messzinek. Ugye kiderül. I was happy to see you. Mi? You're back. Igen. Na most már Minister betökjön ide. Spavin talks more than he listens. Ranted on and on about road dragons. Wouldn't listen to a word about goblins. Speaking of which... Listen, Professor. So much happened while you were away. I received a flurry of messages from Professor Black's house elf, Scrope. Scrope sent you messages? Yes, I thought it was odd too. He asked me to meet him and then told me to take the toast. Why would you want to take toast? To a cave under the lake. That's where I found Richard Jackdaw's ghost. Who on earth is Richard Jackdaw? He was a student here long ago. Anyway, he told me about a secret cavern. I went there, and right next to Jackdaw's skeleton, I found the missing pages. You found the pages? I did. And because Jackdaw had followed the map they contained, when I found the pages, I found the location on the map. Believe it or not, it's a room below Hogwarts. Why am I not surprised? Shall we? I was hoping you'd say that. Oh, and we'll need to bring the book. Azaz. Jó, menj. Forma elemre, vagy elemre? Csak nem. Nem szólja leállul. Hola. Hollá. Hol van? Inni van. Hova? Nem tudom. Milyen inni valód? Szerintem ott. The room is called the Map Chamber, by the way. And the portrait of Percival Rackham awaits us there. Professor Rackham. I look forward to meeting him. How did this Jackdaw get the pages from the book? Evidently, Peeves stole them, and Jackdaw stole them from him. Oh, Peeves. Na nézzük. To think it was beneath us all this time. Gyanús ez a forma. Még sokkal szopóbb volt, mire ide jutottunk. Igen, de azért már mi alulról jöttünk. This looks promising. És ezért emlékén jó lenne. Csak ilyen nagy, nem? Igen. Lehet, nem? Nem. Nem tudom. Honnan nagyon gyanús ez a forma nekem. Man, there's Hogsmeade. And over here, the Forbidden Forest. And of course... A Forbidden az elfelett erdő, de magyarul a tiltott rengeteg, az nekem jobban tetszik. Igen. De a nevében is benne van, nem menj oda? Igen. We're here to see this. Na, jött a forma, magyaráztam. Hello, Professor Rackham. We've placed the book on the pedestal as you asked. And this is my mentor, Professor Fig. How you do, Professor Fig? And you, my young friend.
See now why you needed to return with the book? I do. I also see why you refer to this room as the map chamber. That you have come this far tells me that you possess extraordinary magical ability, the potential and power of which will unlock should you prove yourself worthy. The location of each of 4 trials will, in time, appear on the map. Trials that will test you and give you access to invaluable knowledge. Trials that you must complete on your own. Do you recall the pensive memory you viewed in my vault in Gringotts? You and your friend Charles spoke of the port key, and of trials you'd created for one who could see traces of ancient magic. Precisely. Charles is another of the keepers, a designation we gave ourselves centuries ago, in light of the knowledge that we have been bound to keep hidden. Until perhaps now. So, the passage from your ruins to Gringotts, everything in the vault, the restricted section, finding this room, none of these was a trial. They were an important part of the journey, but they were not trials themselves. The fact that you have come this far, however, bodes well. The trials were designed to ensure that the power and knowledge we have kept secret for so long does not fall into the wrong hands. They will test your abilities, both innate and learned. But of equal importance, everything you witness as you complete the trials will inform what you choose to do with all that we share. You will need patience. The trials have much to teach you. It will take time. I'm afraid we don't have the luxury of time. We have waited this long, Professor Fig. Surely a few more. Respectfully, sir, while I do not know the secret you keep, I do know that our young friend here has seen traces. Traces of a powerful dark magic being wielded by goblin kind. And we encountered an uncommonly powerful goblin wielding such magic as we prepared to leave your vault at Gringotts. We may already be too late. This is grave news indeed. Young friend, do you trust Professor Fig? I do. Then, in the light of your considerable skill and all you have already accomplished, we shall begin. You will find the location of the first trial marked on the map below you. Whilst Professor Fig may assist you in locating the trials, they may be completed only by one with our ability. Shall we have a look? I know that tower. It's not far. Igen. You may have seen it yourself. Igen, amikor repültem. It looks familiar. Perhaps your young friend is more well-traveled than you might think. As your mentor, Hát amikor the least I can do is go ahead to make sure a legelején, amikor terepültünk az a gyerekkel. Szerintem. I'll find you at the tower as soon as I can. Until then, be careful. And do not tell anyone where you're going. Hogy könnyebb el lehessen téged kapni. Igen. Na, merre kell menni? Itt tudunk ugrani és repülni? És repülünk? Nem, repülünk. Mi? Nézem, hogy hol menni. Oda repülünk, seprűben. Ropul. Ja, már akarják elíteni. Szét. Wingardium Leviosa. Hova megyünk? Ó, de hogyis hát itt még nem voltam. Akkor összekevertem. De... nem tudunk seprűzni szerintem, nem? Seprűzünk is oda, szerintem. Milyen durva nyílnak meg részek? Persze. Isten Oxford körül. És elég nagy a map. Igen, nagyon nagy. Szerintem. Meglep, hogy ennyire. Azt nem tudom, hogy amikor... Voldemort, nem, amikor... Harry meg a Dumbledore elmentek. Ott inni a izéből, tudod, és ő meg... Az
az a rész, bármit is mondok. Igen, onnan jön a... Ki kell itatnod velem a izőt. Onnan jön átálltak, tudod, ő meg. Igen, ő meg. Na, amikor elmentek oda, azt nem tudom, hogy hol volt, ez annyira random helyen volt, az szürreális, az egész Harry Potterhez képest. Ő meg. Az az, amit a Neville kapott az egybe. Ugye? Neville, amivel lefagyasztották Neville-et az egybe. Igen. Na. Hogy visszajön az emlék, hogy visszajön a Harry Potter-es ezért, nem? Igen. Emlékszik az ember. Ja, sokat nem is láttam a filmokat. Régeket. Sokszor láttam gyerekkoromban. Annyira nem. Talán az egyet, azt láttam párszor. Nem is tudom. Itt a torony. Mondom, oda elkülhetnék, nem? Igen, nem engedi? Hát itt is vagyunk. Aha, találkozik el, hogy haj, most meg kell várni, hogy most okoskodjon az ember. Ne, a nap is fölkelt idejért. We are not. Ranrock's loyalists. Around a dozen I can see, but could be more. Can't we apparate past them into the tower? We could, but we've no idea what's in the tower. More importantly, however, I'd like to know why they're here. They've set up camp just ahead. I suggest we investigate a little before doing anything else. Let's go. Okay. Well, this isn't ideal. No, it isn't. This way. And I'd suggest we use the disillusionment charm here. No sense in announcing our arrival. Only following all. Quickly now. Várjál már, öreg, szalad. Öreg. Igen. Letom őket, Snake-kivel. Nem hiszem. Stay hidden and cast Petrificus Totalis. És ez melyik? Ez a fogyasztó. De nekem már nincs, nem? Nincs. Petrificus Totalis kéne. Nincsen. Nem tudom, az meg, nem? Na, Petrificus Totalis. A fagyasztós izét akart az öreg, akkor úgy tösznék királni, hogy megtad a fagyasztósat. Nem? Hát. Hát nem tudom. Szerintem az egy fogyasztós. Lumos.
Oké. Most már basszuk szét őket. Picsába. Mit? Egy kis hétről. Igen. Most nyomoznom kéne itt a környéken, hogy mit keresnek itt. Azt hiszem. Orders directly from Ranrock. Okay. Mi? I will draw blood. Spells won't save you now. Hogy kerülsz ide? Az anyába. Many goblins have always been antagonistic towards wizard kind. This is different somehow. Oh, I'm glad that's over. Let's head inside. Na. Looks like we found the entrance. Én beragad az öreg oda. Mi? Értem, hogy beragad így az öreg. Na bazd meg. Na? An unlocking charm. Very handy. No time now, but if you don't learn it soon enough, we can work on it back again. Incendiary. Can't say I'm familiar with many of these titles. Rebellion. I wonder who this is. With robes like that, it could be anyone. Ennyi. Ki ez? Bárki lehet. Most miért jön be az öreg? Nem tudom, nekem kell. Welcome to Sambakar's Tower. Hello, Professor. Did you say Sambakar's Tower? I did. Professor Bakar is a keeper you have yet to encounter. I'm glad to see that I was correct in presuming that we would meet again soon after our last encounter. Though I surmise, based on the commotion I heard, that you did not have an easy time getting to me. We did not, Professor. We encountered goblins outside the tower. That goblins were aware of my vault is disquieting enough. But if they have also made a connection to this tower, then the threat may be greater than I thought. All the more reason for us to move forward. Downstairs, near the entry, a reservoir of ancient magic, like those you've seen before, has been unlocked. Commanded to access a doorway. I'm afraid I cannot say more. As Professor Fig cannot join you, he and I will, in time, see you back at the map chamber. Remember what you see. We're going to need to understand how Ranrock's loyalists knew about a tower that once belonged to a keeper. For the moment, however, you've more important things to set your mind to. A reservoir of ancient magic, I believe? Yes, sir. Then I shall leave matters in your increasingly capable hands. That said, be careful. I will, sir. I'll see you back in the map chamber.
A reservoir of ancient magic, downstairs, near the entry. Incendio! Még is rá kellene, hogy a varázslatra, mivel ki lehet nyitni ezért. Ja! Igen, de azok szerintem maguktól nyílnak ki. Most ugyanazon volt, mint hogyha biztos lettem volna. Na! Bemegyünk a torony aljába. Nem vagy, hogy így tud teleportálni azok, hogy így eltekeredik. Igen. Akkor ezt amúgy kurvára sokáig nem csinálták ezt amúgy. Mint úgy értve, hogy egyszer se Harry Potter világában. Hát a vége felé. Igen. A 5. résztől, vagy a 6-től? Most tudom. 5-től felfelé. 5-től felfelé az, és akkor 8-ban már mindenki használja. Igen. Pedig ha tudták volna előbb. In Gringotts and the restricted section. Revelli. Mi? Igen, ilyen helyen már volt. That must have done something. Best have a look around. Revelli. Ajaj. Baj? Tényleg bajnak? Jó van. Na. Lesz. More traces of ancient magic. Something must be different. Okay. Játékos. Aha, de. Welcome sight. At least I know what to expect this time. Vigyázz! Csak a tojás fogja halszák a dobni. Na, és nem is izé van itt. Hisztőlő. Vigyázolom, vigyázz. Ez a nagy terep, akkor mindjárt megtalál. Ahogy. Meg lehet vértvenni. Igen.
Megnyitottad. Na. Igen. Aha, Venomous. Mandrék. Mi ez a mandrék? Mandragóra. Ja, ez az itt van. Nincs mandragórám, nem baj. Most legyen ez... maradjon ez a Venomous, ha esetleg baj lesz. Aha. These look familiar. Okay. Aha. Mi? Fölbelénos. Hát a triát csináljuk. Igen, de hogy... Nem tudom. Én teljesen elvarázsolt helyen. Oké. Oh, azt mondja. Oda megyek egy ládára. What did that burst of magic do? Perhaps I should examine things from both sides of the archway. Jaj. More statues. Ajaj. Nem... Hát ez hol lőtte? És egyszerűbbek ezek. Nem? Azt nézem, hogy a könnyebben megy. Nem? Micsoda? Könnyebben megy. Igen, meg már erősebb is a karaktered, nem tudom. Mennyi? 16-os? Fú, nem szoktam nézni. Nem értem ezt eljött. Jössz a Perzső. Ja, mutatja, hogy hol megyünk. Oda. Aha. Azaz. Seems I ought to explore this archway from both sides.
Átjön? Nem engedi át. Oké, akkor nem ez, amire gondoltam. Change on both sides of the archway. Something must be different. Oh. Oké. Itt oldal. Aha. Ezzel el kéne jutni. Innen meg húzza arra. De nem tudok felugrani akkor. I need to see how the route changes when I move in and out of the archway. Oké. Ez az. Szerintem majd így. Aj. Oké. Ez csak egy hülye láda. So that's it. I need to use both sides of the archway to get the platform to the other side of the bridge. Ja, most átjöttem a bridge-en? Szóval akkor a platformnak is ott kell lennie? Az ott van. Király. Hogy meg fel a cucca. A bridge-en kéne felmennem. Valahogy itt. So that's it. I need to use both sides of the archway to get the platform to the other side of the bridge. Az a lófasz. Akkor megnyert. Oké. Olyan. Arra hagyj meg. És nem lehet használni seprűt. So that's it. I need to use both sides of the archway to get the platform to the other side of the bridge. Okay. I'll never get used to these floors. De menő. Nagyon jó megcsinálta. Az anyádat. Oké. Szendősiás, mint ugye esik. Igen. Vigyázz! Szuper módad vagyunk. Igen. Na, kicsiknek is kell jönnie valami. Aha. Ha dobálsz. Mi? Ha dobálsz. Vigyázz! Nem tudom, hogy éltem túl. Vigyázz!
Aha. Hol? Téged tudsz használni majd. Aha. Nem tudom, hogy akarom-e. Hát, hogy nem kell. Hát én egy bajban akar használnom, de én meg igen. Figyelj! Jaj! Ha így agyverted őket. Igen. De jó. Valamit itt kell keresni. Aha. Ez a platform nem volt itt, ugye? Nincs ott. Azt húznám. Incendio! Accio! Azaz. Hát ott vagyunk ezt, nem? Hát, hogy olyan. Itt lejöttünk, bejöttünk. Igen. Igen. Aha. Kaptam 5 potion-t. Új, akkor mi lesz itt? Nem tudom. A játék random jó dolgokat kezd adni. Ja. Tojásokat rak ide. Aha. De van idő már. De viszont aztán vigyázz, tojásokkal lőd meg őket. Ezt kapd el, vigyázz! Ezt kapd el. Ja, nagyobb megvannak. Igen. Most nem tojásoknak én használni tojások. Felemelem őket. Vigyázz! Ahogy kilökök. Jaj, a tojás. Zöld. Oké. Szépen. Aha, most kell valami. Gyere. Keci boss fight! De tudsz egy darab izét tolni neki. Egy ilyen szuper move-at. A full-ról. A Power Rangers. Vigyázz! A tojásokat is elvetett tőle. Ajaj. Jó. Ezért porsan, ajaj. Ilyen ezért tudsz tolni. Most olyan nekünk, mint kemben.
Olyan türelmi játék lesz. Átve Shadow Colossusba. Ki lehet védeni? Nem tudom. Igen, be kell menned észre mögé. Hát, azért szét az összes. Ez jó volt. A mellette lévő kis szar. Max Payne. Mi? Max Payne. Ja. Your journey has ended. You... Ez kemény goló. Ja. Tudtuk volna. Bespóroltuk volna ezért. Kaptuk 5 ilyen szart. Superhero volt. Ja. Ha. Lehet, hogy 2-t kell rátolni. Egyet a nagyokra. Így. Azt hittem legalább a fele jött, ez nem lesz. Szép is. Azt nem tudom, hogy hát próbáld meg izé nélkül megölni őket, hogy itt vannak. Vigyázz! Vigyázz! Mi rossz ez van nála? Mi van nála? Rossz. Vigyázz! Vigyázz! Most felfogyott a talaj. Mikor? Vigyázz! Több tojás még megélnek. Vigyázz! Itt fog gondolni. Itt a kicsi. Vigyázz! Röpül. Baszki. Ez csak egy életem van. Hát azt jó kérdés, mikor lehet, hogy nem nyitottak ki Ja, lehet, hogy nem jutottunk el erre. A szanyának. A szanyának? Hát ez az. Szanyának. Vigyázz! Szóval... Jój! Hát inkább megölte magát. Beperiztem magamat a halálba. Ezért ne felejtsd felvenni a hírporsát. Ja, megnézzük, hogy lehet. De jól toltad? Amúgy most. Jó volt. Ja. Meg kéne ölni azokat a nagyokat. Kicsiknek hozzádobálni, vagy nagyobbnak a tojásokat dobálni, kicsiket azt szerintem Levioszával is ki lehet ütni. Ja, meg félúton átváltani szerintem azért. Most kézért. A nagy faszalba mentünk, hiszen egy potion elég. Na? Ja. Jó, akkor a kezdés. Szóval, ha jön a... Vigyázz! Vigyázz! Azt a tojás. Tudom, csak közben átváltotta azt a szart. Vigyázz! Ugrik. Vigyázz! Ugrik. Vigyázz, jön. Vigyázz! Ugrik az elég. Hát
Hát ez a gáz, hogy ez pont jó helyen ugrott, és nem tudod beléptégen. Amúgy jól toltad, jó volt, csak pont a rendületi bevitt, nem? Igen. Refektetni. Az a bombás tud kéne szerintem, nem a tüzes, mert a tüzes az ilyen tűzkarikát csinál. Aha. És a legnagyobb ellen pedig jó lenne, hogyha bombákat szerintem inkább. Azt mondja, átállítom. Meg még azért átállítom a harcira, mert még oda megyek. Tehát már most. Igen, és... itt ez a bombás. Ugye ez az? Ne felejtsd el a kóson. Igen. Meg még azt nem tudom, hogy van az a... Melyik? Aha, jó, nagyon jó. Spellek. Úgy. Potion az most mindegy. Ja, most nincs több. Na, így kéne tolni. Azaz. Nagyon jó. Később uttam észre. Ugye ez az ugrik. Miért ugrani fogsz itt? Ugrik! Vigyázz! Itt van. Szép. Annak egy van. Ez mi volt? Hát tudok ilyet. Nem tudom, hogy de tudok. Hogy benne a kutya szakadékba. Ez a nagy? Aha. Hagyd be így. Oké. Kétszer tudod. Megvárom, még felpaktom. Na, másik között. Oké. Hát, te ugyanazt, amit tudod. Hát jó, de mennyi idő alatt? Jó. Hát tojássák meg. Ér valamit a tojás? Az előbb ért, de aztán dobtál egyet, és így... Gyorsan. Vigyázz! Vigyázz! Ez hogy? Igen, azért. Hol a szar? Aha. Talán most is csak. Még egyet. Megvan. Na menjünk gyors oda. A kurva anyját. Titkolták itt, hogy Ez olyan, mint egy titkok kamerának izéje. Igen. Csak olyan nagy láthat különbséget.
Olyasmi szobor. Anya kiderül. Ide szaladt mindig itt izé. Ja. Nézd? Olyasmi. Csak ott ilyen. Mondjuk nem, ez komolyabb. Another pencil. Rebellion. Ilyen egy memory. Fireball Scar. Ez a forma, nem? Mert ez a... Nem. Persze jó magam csinálom. Igen? Most mi történt? Amit elvettünk. Oké, most tanítja a csajt, gondolom. A bulát fog állni a rossz oldalra, szerintem. Nem derül ki sose, hogy milyen üzére van házba. What is it? My father isn't getting better. I don't think he'll ever recover from the death of my brother. It is agonizing to see those we love suffer. The drought was years ago. But the pain of losing him is as deep for him now as if it had happened only yesterday. He doesn't need pretty pillars, he needs peace. What if I could help him, Professor? You do so much for your father already. It's not enough. I want to take away his pain. It is tempting, I know, to use this magic that you're mastering to transfigure more than the physical world. But human emotion is a potent force unto itself. Even the most well-meaning and competent witch cannot possibly know the consequences of irrevocably manipulating it. So I'm to watch as my father's pain destroys him. It is not your pain to take. Every year, students see something sillier than I could ever imagine in their teens. Oh, Miss Morgana, welcome back to Hogwarts, Professor. That's going to take some getting used to. Professor Rickwood? I'm so pleased that you'd accept this position of defense against the dark arts, Professor. Tell us about your travels. I was actually hoping that you and the others might join me at my home this evening. There's much I'd like to share with you. That would be delightful. We shall let the others know. Very well. I shall see you then. Tehát akkor leléphetett? Szerinted utazni? Szerintem akkor lelépett, megcsinálta a trialt. A kivételes volt, megcsinálta a trialt. Sulit is biztos megcsinálta. Szerintem is, de szerintem lelépett. Mert ott volt, hogy mondták neki, hogy nem a te fájdalmad. Nem? Igen. Nem tud mit csinálni, mert ugye meg el akarta venni, de az érzelmét akarta a faterjának üzenni. Mondták, hogy ne csinálják. Aztán meg gondolom idősebb lett, lehet, hogy már utolsó éves volt, akkor már idősebb lánynak nézett ki. És gondolom, hogy lehet, hogy utána lelépett, utazgatott, meg minden, most meg valamit nem akar. Kinyírja őket. Tetszik eddig a sztori is amúgy. Nekem is. Olyan tudom, hol van a kövi triál. Ugye rájön. Jaj, a forma eddig itt vár. Most egy másik jön. What have we here?
Várj, akkor annyi triál lesz, nem van. Valószínűleg, hát igen, mondták, hogy 4 triál lesz. Nem? Professor Charles Rookwood at your service. Négyen voltak? Has someone completed the first trial? I have, Professor Rookwood. Chicken. I see you. In the pensive Gringotts with Professor Rackham. Indeed. So, you found the portkey to access Professor Rackham's vault, and you deciphered the map within the locket you found floating above that pensive. Ez annyira bizarr nekem. Se értem, hogy ezek a képek tényleg azok az emberek, vagy mi? Hogy meghaltak? Hogyha izéről... You must take care to keep them safe. You'll need them to complete the journey we have set forth for you. Egy darabjuk, mint a horkok. Nem biztos. Very Mi well. nagyon életű replikájuk, vagy nem. Are you able to tell me anything about the next trial? Before you proceed, I would like to speak with Charles regarding the urgent situation involving the goblins. The goblins? Nem? The student has Mi volt, seen hogy készült félig fenyekelikről egy portré, akkor tud beszélni a szellem magáról? and their mentor, Vagy Professor tudnak Dig, beszélni? not only encountered goblins lurking outside of Na, Sarnbakar's Gildron tower, Rokáz is they also encountered a bókolt powerful magának. goblin in my vault at Gringotts. I'm afraid it would be wise to halt the trials until we know more. Lehet, hogy olyanok, mint hogy így kopik lennének róla. We shall defer to you Értem? in this matter, of course. Now then. Wait, Professor, the name Rookwood. Do you think That there's a connection to Victor? Perhaps, but we can't be sure of its significance, if any. For now, tell me what you saw in the pensive. before the witch from the last pensive, Isadora, became a Hogwarts professor, she argued with Professor Rackham about using magic to remove pain? Hopefully the next pensive provides more context. For now, we should learn what Ranrock knows. I will be honest, I've no idea where to start. Actually, I might know of someone. I saw Serona at the Three Broomsticks speaking to a goblin once. He seemed friendly. Well, it's worth a try. See what you can find out. Of course, don't forget... My studies. Yes, sir. Hogy majd csedd meg ezzel veszélyes triálokat, amileg meg lehet, hogy felejtsét tanulni. Igen. Mi beszélünk ennek ráccsában? Professor, have you encountered swirling traces of magic in the world? Aside from those along our path? Not that I recall. What are they? Evidence of the Keeper's efforts to manipulate the power of ancient magic during our time. If I am correct, and I usually am, you should be able to use them to inform and enhance your own magic. Thank you, sir. I will look out for them. Okay. Na, szerintem ennyi elég volt, minden az. Mindjárt, hogyha kijön, megnézzük, hogy most milyen izé van. Let's a keeper. Megnézzük, hogy milyen bejátszás jön, meg valami. Oj, na, ősz. Minden trial egy izére lesz, nem? Aha. Mert 4-en vannak, mint az évszak. Igen. De akkor még tudok levioszázni, nem? Szerintem igen, ha most elmész, ezért meg tudod tanulni a levioszázni. Meg a csajnál a másikat, a fagyos tudsz. Igen, sok ilyen van. Már ilyenre még elmehetnénk, ilyen valamiket megtanulni. Glacius. Micsoda? Tehetem ki. Na, nincsen, izé, Glacius van. Nincs a fagyos cucc. Igen. Ez ilyen Quidditch-es. Ez egy Leviosa, de ez kéne Mandragóra. Ez meg ballonokat kéne kipattogtatni. A többi ez... Most nem. Hülye lánynak megtalálni a hülye időjét, könyvét. Azt most hirtelen nem tudom, de... Van egy ötletem, ha már itt vagyunk. Berakod egy zértárcsába? Ja, tényleg, volt is kéne. Hello again. I've got spectacular news.
The broom upgrade's ready. Stop by the Tök jól néz ki a manekásoknak a helye, de konkrétan basically csatorna. Igen. Jaj. I believe that we may be able to help each other. Please see me after class once you have completed the tasks I've set for you. I would like to send off useful for pulling objects to the ground. Azért azt hiszem sikerül. Próbáld meg még egyszer. Innen. Próbáld meg innen. Nem fog. Még egyszer. De nem fog. Azért fejtök oda szállni. Seems that's off limits to me. A spórosok felé lehet menni. Majd itt kaptunk megint órára cuccot. Ki lehet menni ott oldalt, viszont erre mi van? Erre van az másik hálókörlet, ugye? Itt. Várjál. Várjál, lehet ezen lányok? Lehet ezen lányok. Lehet, hogy azért ide jönni. Csak női karakterre. Lehet. Ja, én vágod ízét, nem, hogy ez ilyen vizes, vagy csatorna, meg ilyenek, de nem a csatorna rendszerbe bújt el a baziliszkusz. Ugye? Ez egy külön szoba? Oh. Tudom, hogy ezt a... ezért hova tudnám rakni, ezt a susogást. Rebellion. Akkor rakjuk be a lemezeket. Akkor körbejártuk ezt a helyet. Revelio. That's it. I'm making good progress with those tokens. This Daedalian Keys challenge is coming along nicely. Ez már kész. Erre se voltunk még. Óhó! Ó, nézd csak! Aki sírt! Lehúztam a WC-t és sírt valaki, hallott? Ez easter egg. Azt nem tudom, hogy ez a fiú morzsa vagy a női? Fiú, nem? Mert ott a piszuár, látod? Ez? Másik. Ja, de ezek piszuárok. Akkor nézzük már meg a nőit. Ott van egy izér, amit lumaszolni kell. Ez az! Rebellion. Ezért keresném meg a gondokos izét.
ahol a Harry a tojásba izölte, áztatta a vízbe. Ja, tudom. Nincs? Itt is WC. Nézd csak out of order? Igen. Itt van a titkok kamrája. Ugye? Nem tudom, hogy pontosan itt, de így néz ki. De ez az. Azt mondja, hogy az egyik csap kígyó mintás, és hogy senki sem tudja, hogy miért. Na. Nézd. Azt kéne tudnom, hogy ez hol van. Hallgass. Lehet hallani, nem? Az a tűz. Ott van. Nem értem meg. Most ez Sebastian volt szerintem? Hova kell vigyem? Ide. Nem sikerült? Nem, mert elengedted Reveljóval. Akkor gondolom ott van, ahol hagytam. Bullshit. A Lumos-te jön a fényre? Aha. Na, itt. Na, nem örülök, hogy megtártuk a titkok kamráját. Szerintem meg lesz az a fürdő is. Igen, a második, a gondnoknak a vizéjében, nem? Na, meg ezért nem láttuk. A gyengélkedőt.